Itt vagyunk karácsony kapujában, és idén is vállalkoztunk arra, hogy Jézusnak valamit adjunk. Ezt meg akartuk tenni úgy, hogy egyrészt gyűjtöttük a jóságliszteket advent folyamán, ittanosok, gyerekek, hogy abból már meg is sütöttük a mézes kalácsokat, meg a karácsonyi díszeket, amiket majd ide fogunk kihelyezni a karácsonyfára. Ott vannak most egyelőre a már felállított kicsi Betlehem bejáratánál. És ugyanígy készültünk, és ajándékként szeretnénk adni Jézusnak ezt a pásztorjátékot, amelyben ugyan van pásztor, de van más szereplő is. És az idei darabnak a címe az, hogy Jézus az ünnepelt. És majd meg fogjátok látni, hogy ennek a kis játéknak, mert ez egy kicsit inkább játék, mindenki beleélte magát abba a szerepbe, amit kapott, és próbálja majd a legjobb tudása szerint beletenni a saját részét. De majd látjátok, hogy ez egy születésnapi parti. Egy kisfiúnak a születésnapi partija, ahol végül senki sem figyel ő rá. És meg fogjátok tapasztalni, hogy ez a kisfiú úgy nyer vigasztalást az édesanyjától, hogy az édesanyja elmeséli neki Jézusnak a születési történetét, és azt, hogy Jézus hogyan fogadta a világ, amikor ő született. És talán egy picit elgondolkodhatunk azon, hogy mi hogyan fogadjuk ezen a karácsonyon Jézust a szívünkben. A szereposztás az sokkal több nevet és szerepet, vagy hát sokkal több névvel és szereppel indult kezdetben, de annyi betegünk van, hogy majd meglátjátok, hogy 3 királyok helyett 2 van. Pásztorokból is megfogyatkoztunk, de azért maradt még 3. Úgyhogy kérlek, és vannak olyan szereplők, akik több szerepet vállaltak föl és játszanak majd el. Ez a betegségek miatt van, úgyhogy nagyon büszke vagyok a színészek rugalmasságára, és hálás is vagyok érte, mert képesek voltak áthidalni ezeket a nehézségeket. Egyben imádkozunk azokért, fölajánlva ezt a kis darabot, színjátékot, de imádkozunk azokért, akik most nem lehetnek itt, mert betegek, lázasak, köhögnek, hasmenésük van, ilyesmi. És a Kati néniért is, aki pedig kórházba került. És most a Honvéd kórházban van. Azt gondolom, hogy Jézusban teljesen egységben tudunk lenni, és ajánljuk föl, ti onnan, ahol ültök, és nyitott szívvel befogadjátok azt az üzenetet, amit próbálunk itt átadni, és mi pedig itt, ahogy tényleg próbáltunk beletenni mindent, amit csak erőnk engedett, ennek a darabnak a megtanulásába és előadásába. A pásztorjáték végén, a tavalyi évhez hasonlóan lesz egy nagyon rövid, olyan 5-10 perces énekekkel megvalósuló szentségimádás. Megérkezik Zsolt atya, tiltja a tabernákulumot, kihelyezi az oltári szentségben jelenlévő Jézus az oltára, őt fogjuk köszönteni. Mi úgy várunk Jézusnak a születésére, hogy már itt van közöttünk. Ez a keresztényeknek a reménysége. Úgy várunk Jézusra, hogy már itt van szívünkben. Vagy pedig itt imádjuk és csodáljuk majd az oltári szentségben, amikor majd letér bennünk közösen előtte. A pásztorokhoz és a bölcsekhez hasonlóan. Úgy várjuk Jézust, mint ahogy talán ahogy Mária is a szívébe,
és a mélyében fogadta és a szíve alatt hordozta az Úr Jézust. Az ő adventje az pontosan olyan volt, amilyen a mi adventunk kellene, hogy legyen. Tele reménységgel, hiszen a reménység az olyan, hogy én tudom, hogy ki az, aki velem él, akivel én együtt vagyok, akinek odaadtam az életemet, aki belépett az én életembe, akivel egységben vagyok. És így várom Jézust. És így engedem neki, hogy megszülessen most karácsonykor. Most. Nagyon nagy szeretettel köszöntöm azokat, akiket lehet, hogy nem látunk itt hétről hétre, vasárnap, de most eljöttek, meg messzebbről is tudom, hogy jöttek erre az kicsi előadásra, nagyon megtisztelő. Vagy pedig megnézitek a fiatalokat, lányokat, hogy mit alakít, és bátorítjátok őket. Nagyon nagy szeretettel invitálunk és hívunk benneteket, hogy gyertek el akár az éjféli misére is, vagy pedig utána vasárnaponként jöjjetek el és kísérjétek el ugyanígy a fiatalokat, lányokat, és legyünk itt Isten házában, és vele közösségben, és egymással közösségben. Ez a Kosdi templom és a Kosdi egyházközség szeretne nagyon nyitott egyházközség lenni. Ha például nem tudnátok, hogy hogyan kell fölállni, vagy leülni a szentmisén, akkor majd nézzitek a többieket, és senki nem néz ki benneteket, hanem örömmel fogad. És szeretnénk azt, hogy gyertek el, mert mi is Jézus szeretetéből kapunk ajándékokat, és ezt szeretnénk így továbbadni nektek. Hát most jöjjön ez a darab, még egyszer a címe, Jézus az ünnepelt, legyen nagyon áldott és igaz karácsonyok. Dicsértessük a Jézus Krisztus. Krisz, gyere egy kicsit ide anyához. Mindjárt jövök, csak befejezem a gépen a játékot. Krisz, ez nem szófogadás. Gyere ide kérlek, nem fogod megbánni. Na jó, jövök, csak mindig olyan rossz időben szólsz, hogy jöjjek annyit. Értem. De nem lehet, hogy inkább mindig a gépezést választanak. Azt hiszem igazad van, bocsánat. Azt jól teszed, mert hogyha nem vagyunk hajlandóak változtatni, és nem vagyunk engedelmesek, simán lehet, hogy az életünk legjobb dolgairól maradunk meg. Ugye te nem akarsz lemaradni ilyen jó dolgokról. Hát persze, hogy nem. Na most egy ilyen jó dolog miatt hívtalak ide, Krisz. Azt szeretném kérdezni tőled, hogy mit szólnál ahhoz, hogyha a születésnapodra meghívnánk a legjobb barátaidat hozzánk. Igen, mivel nagyon, de nagyon szeretném. Anya, te olyan tetszett. Lelően elbírni ezt tudod, ő a nagymenő az osztályok. Mindenki az útjáratait kereszti. A valamit talán mindenki érkezett. Rám segíteni. Apával mi pedig mindenről gondoskodik. Finom ételekről, az ünnepi díszítésről és a zenéről. Szívem! Segítesz fölkészíteni? Hogy ne segítenék? Ide tegyük a rúcsukat, hogy jó lesz? Tökéletesen, drágám. Tudod, annyira szeretnék Krisznek örömet szerezni a születésnapra. Nem rossz fiú. És annyira tetszik, hogy szeretne jobban lenni mindenkivel. Közösség is játszik. Mindazok. Ugyan már, inkább mint ugyan. Nagyon kérdezünk egy ötlet, nem? Na azért. Úgy látom, megjöttek a vendégek. Beengedni? Gyere. Elgérve Krisz születésnapjára jöttem. Gyere, Krisz biztosan már vár téged. Szia, Ágnes, köszönöm, hogy eljöttél. Legalább tudunk egy picit beszélgetni. Nem úgy, hanem jönnek a többiek is. Gyertek, srácok, gyertek! Krisz vár téged. Boldog színapot, Krisz.
Ezt tudom. 4 szaloncukrokat adtak nekem, eközben senki sem figyel rá. Nekem úgy kötődni fogom. Gyere az velem, elmesélek neked egy történet, amit szinte minden ember ismer a Bibliában. Az ő történetét nem sokan hallgatják és ünneplik, inkább az emberek egymásra figyelnek. Ők pedig teljesen egyedül hagyják. Jézus születéséről beszél. Figyelj csak, elmesélek. Az Isten fia születését előre megjövendölték a hírhozók, a próféták és Gábriel. A nép a másodtétel jár, nagy fényességet lát. Akik a halál országának árnyékában laknak, azoknak világosság távol. Mert gyermek születik, fiú alakít, nekünk, és az ő vállára hazamezők. Így fogják szólni. Csodálatos tanácsoló erős Isten, örök adta béke fejedelmet. Messzire kiterjed majd uralmat, a végig nem tudják. Te, Betlehem vagyok. Bár a legkisebb vagyunk a nemzetségei között, mégis belőled születik majd nekem, aki uralkodni fog Izrael felett. Származása az ősidőkre, a régmúlt időkre nyúlik vissza. Ezért nem menő önhozó, még nem tudjuk, akinek szülnie kell, ő maga lesz az vége. Az angyal belépett Máriához és megszólította. Üdvözlégy, kegyelemmel teljes! Veled van az Úr, áldottabb vagy minden asszonynál. E szavak hallatára Mária zavarba jött, és gondolkozni kezdett rajta, miféle köszöntés ez. Az angyal ezt mondta neki. Ne félj, Mária! Kegyelmet találtál Istennél, gyermeket fogansz, fiút szülsz, és Jézusnak fogod elnevezni. Nagy lesz ő, és a magasságbeli fiának fogják hívni. Az Úristen neki adja atyának, Dávidnak trónját, és uralkodni fog Jákob házán örökké, és országának nem lesz vége. Hogyan válik ez valóra? A szerintét nem ismerek. A Szentlélek száll rád, és a magasságbeli ereje borít be árnyékával. Ezért a születendő szentet is az Isten fiának fogják hívni. Íme rokonod Erzsébet is fogant öregségében, s már a 6. hónapban van, noha meddőnek mondták, mert Istennél semmi sem lehetetlen. Az Úr szolgálója vagyok, legyen nekem a te igéd szerint. Erre az angyal eltávozott. Mária még ezekben a napokban útnak indult, és a hegyekbe sietett Júda városába. Zakariás házába tért be, és üdvözölte Erzsébetet. Amikor Erzsébet meghallotta Mária köszöntését, örömében megmozdult mélyében a gyermek. Maga Erzsébet pedig eltelt szentülekkel. Nagy szóval felkiáltott. Áldott vagy az asszonyok között, és áldott a te méhed gyümölcse. Hogy lehet az, hogy Uramnak anyja ilyen hozzám? Lásd, mihely meghallottam köszöntésed szavát, örömtől megmozdult méhembe a gyermek. Boldog, aki hív, annak beteljesítésében, amint az Úr mondott neki. Lelkem magasztalja az Urat, és szívem ugyan megváltó Istenemnek, mert rátekintett szolgálója alázatosságára. Íme, mostantól boldognak hirdet minden nemzedék, mert nagyot tett velem a hatalmas, és szent az ő neve. Irgalma nemzedékről nemzedékre az Isten félőkkel marad. Jézus Krisztus születésének ez a történet. Anyja, Mária, Józsefnek jegyesett, még mielőtt egybe keltek volna, úgy találtatott, hogy gyermeket fogant a Szentlélektől. Férje, József, az ács, igaz ember volt, nem akarta a nyilvánosság előtt megszégyeníteni.
József, Dávid fia, ne félj magadhoz venni feleségedet, Máriát, hiszen a benne fogant élet a Szentlélektől van. Fiút szül, akit Jézusnak nevezel el, mert ő szabadítja meg népét bűneitől. Ezek azért történtek, hogy beteljesedjék, amit az Úr a próféta szavával mondott. Íme a szűzfogan és fiat szül, Emmanuel lesz a neve. Ez azt jelenti, velünk az Isten. József erre felébredt álmából, és úgy tett, ahogy az Úr angyala parancsolta. Magához vette feleségét, de nem ismerte meg, míg világra meghozta fiát, akinek Jézus neve. Azokban a napokban történt, hogy Augustus császár rendeletet adott ki, hogy az egész földkerekséget megjelentkezze. Ez az első ösztényrás, Virilius, Szíria helytartója alatt volt. Mindenki elment a maga városába, hogy összejöjjön. József is fölment Galilea Názáret nevű városából, Judeába, Dávid városából, Betlehembe, mert Dávid házából és nemzetségéből származott, hogy összeírják jegyesével Máriával együtt, akit látogatlanban volt. Ott tartózkodásuk alatt elérkezett a szülés ideje. Mária megszülte elsőszülött fiát, bepójáltan, jászolva fektette, mert nem jutott nekik hely a szállásra. Pásztorok tanyáztak a vidéken, kint a szabad ég alatt, és éjnek idején ő viszítják. Egyszer csak ott állt előttük az Úr angyala, és beragyogta őket az Úr dicsőségét. Nagyon megijedtek, de az angyal így szólt hozzá. Ne féljetek, íme nagyon megszületett és az egész népnek, de megszületett a családunk Krisztus az Úr Dávid városában. Ez lesz a jel. Találtok egy gyászolban fekvő repülőt. Hirtelen mennék seregesek a sárgalatják körül az angyal, és dicsőítette az Isten ezekkel a szavakkal. Dicsőség a magasságban Istennek, és békesség a földön a jó akarat embereknek. Mihelyt az angyalok visszatértek magba, pásztorok így szóltak egymáshoz. Menjünk el Betlehembe, adják meg a valóra vált beszédet, amit az Úr mondott. Sietnek Jézushoz Betlehembe, köszöntést mondanak a kisgyermeknek. Imádságot hozott az embernek, angyalok szózata minket értse meg ezt el minden hűszi, a kisben Jézusát vizsgáljuk, mint a hív pásztorok magasztaljuk. Megtalálták Máriát, Józsefet és a jászolva fekvő gyermeket. Miután látták, az ezen gyermekről neki mondottak alapján ismerték fel. Aki csak hallotta, csodálkozott a pásztorok beszédén. Mária meg minden nékezetébe vésne szavaikat, és szívében egyeztettek. A pásztorok hazatértek, dicsőítették és magasztalták az Isten mindenért, amit csak hallottak, és úgy láttak, ahogy tudták. Ez nagyon szép hang, és
Ez a vége? Csak még nincsen teljesen vége. Jöttek Jézushoz más látogatók is, a legértékesebb ajándékokkal. Amikor a júdai Betlehemben, Heródes király idejében Jézus megszületett, bölcsek jöttek Napkeletről Jeruzsálembe és kérdezést tettek. Ennek hallatára Heródes király megijedt, és vele egész Jeruzsálem. Összehívta tehát a főpapokat és a nép írástudói, és tudatkozódott ők, hol kell a messiásnak születnie. Ők azt mondták, hogy júdai Betlehemben, mert így jövendőlt a próbéka. De Betlehem, Júdea földje egyáltalán nem vagy oly kicsi Júda nemzetségei közt, hisz belőle származik majd a vezér, aki népemnek, Izraelnek pásztora lesz. Erre Heródes titokban magába szivatta a bölcsöket, és pontosan megtudakolta tőlük a csillag feltűnésének idejét. Aztán elküldte őket. Menjetek, és szerezzetek pontos értesülést a gyermek felé, és ha megtaláljátok, jelentsétek nekem, hogy személyesen hódoljak nekik. Azok meghallgatták a királyt, és útra keltek. S lám a csillag, amelyet napkeleten láttak, vezette őket, mindégre nem állt meg a helytől, ahol eddig volt. A csillagot megpillantva nagyon megörültek. Bementek a házba, és meglátták a gyermeket anyjával, Máriával. Leborultak, és hódoltak neki. Majd elővették kicsiket, és ajándékot adtak neki, aranyat, töményt és méret. Mivel álmukban utasítást kaptak, hogy ne menjenek vissza Heródeshez, így más úton tértek vissza ezen. Ez az egész annyira meseszép volt. Sőt, szebb, mint egy mese. Angyalok, pásztorok, bölcsek, rangok, értékes elméletekkel. De vajon miért nem figyelnek Jézusra most az ő színlapján? Erről is van egy összefoglalás, amit János hallgatjuk. Kezdetben volt az ige. Az ige Istennél volt, és Isten volt az ige. Ő volt kezdetben Istennél. Minden által nélküle semmi sem lett a világ. Benne az élet volt, és az élet volt az emberek világossága. A világosság világító sötétségben, de a sötétség ezt nem fogta fel. Föllépett egy ember, az Isten küldte, és János volt a neve. Azért jött, hogy tanúságot tegyen, tanúságot a világosságról, hogy mindenki higgyen általa. Nem ő volt a világosság, csak tanúságot kellett tenni a világosságról. Az ige volt az igazi világosság, amely minden embert megvilágosít. A tulajdonába jött, de övéi nem fogadták be, ám akik befogadták, azoknak hatalmat adott, hogy Isten gyermekei legyenek. Anya, ha az egyszerű pásztorok nem fogadtak volna szó, és úgy viselkedtek volna az éjszakra, akkor te hívsz el a génjövékről. Ha az angyalok szabának nem jutottak volna el Betlehembe, Jézus teljes megegyet lett volna. Senki sem köszöntötte volna. Ő az igazi király, az Isten, aki ember volt. De egyáltalán nem ilyen szegény és fogadtatás terve meghalni. Sajnálom, Jézus, ehhez képest semmiség, hogy az én szülinapomon mindenki elvégénként szólal, és rám senki sem figyel. Talán már könnyebb lesz elviselned neked is ezt a helyzetet. Könnyebb szeretned a többieket, a figyelmetlenség felett. Jól mondom? Igen, jól mondod, anya, és így már egyedül sem érzem magad. Sértős sem vagyok. Oly érdekes, hogy Jézus
is egészen közel lett számunkra, mintha valóban itt lett volna. Mert itt is van. Hallottam, hogy miről beszélgettetek itt a sarokban, és Jézus talán azzal szeret téged ma a legjobban, hogy átérezted, amit ő jön át minden karácsonykor. És azt is megmutattad neked, hogy ő a legjobb barát. Igen, Jézus tényleg a legjobb barátom. És milyen szomorú lehet, hogy az őszi napján, december 25-én, pont karácsonykor szinte mindenki csak egymásnak. Pedig karácsonykor Jézus az ünnepel. Így van. Karácsonykor Jézus az ünnepel. Együtt
hogy szeretlek téged, Jézusom. Minden kincsem az, hogy szeretlek téged, Jézusom. Szeretném itt jobban, szeretném itt jobban. Minden kincsem az, hogy szeretlek téged, Jézusom. Drága Úr Jézus, köszöntünk téged itt az oltári szentségben. Köszönjük azt, hogy te élő Isten vagy, és a barátunk vagy. Köszönjük azt, hogy te nagyon vágysz arra, hogy egységben legyél velünk. Hogy a kezünk együtt gyűjtsön, a szívünk együtt dobbanjon, a lábunk együtt lépjen. Köszönjük, hogy te most karácsonykor is meg akarsz születni a mi szívünkben. Köszönjük, hogy te egyszerre vagy az ünnepelt és az ajándék is. Köszönjük, hogy ismerhetünk téged, köszönjük, hogy szerethetünk téged, és köszönjük, hogy befogadhatunk téged az életünkbe. Amen. Imádott Jézusom,
pásztorok